szervezőjét, és Iráncsi József urat, a Magyar Nemzeti Gárda vezetőjét. Jól mondtam a titulust. Igen, köszönöm. Köszönöm szépen. Tehát Gárda Szövetség, ez úgy tudom, hogy tehát a tavalyi év decemberében alakult. Mi okból kellett ez, hogy megalakuljon? 2010. december 4-én pontosan jött össze a társaság. Oka az egy kezdeményezés volt végül is. Két irányból is indult ez. Egyrészt egyik gárda utód szervezet, az Őrzőszány, tehát vannak a maradékai képviselői gondolták azt, hogy össze kellene szedni azokat a megmaradt gárdanészeket, gárdistákat, akik pillanatnyilag nem tartoznak esetleg egyik szervezethez sem, hanem lemorzsolódtak itt az ismert elmúlt időszakban megtörtént szakadások következtében, és egy országos felhívást tettek közé az interneten, amire hát elég sokan jelentkeztek az ország különböző pontjaiból. Illetve a Magyar Nemzeti Gárdának is volt egy ilyen törekvése, hogy felvegye a kapcsolatot olyan szervezetekkel, amelyekkel, hát ha jól mondom, ez így volt, amelyek hát párhuzamosan működtek az egyéb gárda, nagyobb gárda egységekkel. December 4-ére tűztünk egy találkozót, ahol legnagyobb, nagyon sokan eljöttek, különböző színekben, különböző csapatokból. Mi is meglepődtünk azon, hogy hány olyan csapat maradt meg és működött. Általában lokálisan, helyileg, kisebb területen, saját környezetükben, de a gárda eredeti szellemében. Olyan gárdisták, akik valamikor esküdtettek, vagy azóta csatlakoztak ezekhez a csapatokhoz. Tulajdonképpen maga a Gárda Szövetség megalakítása előzetesen nem is volt terveléve. hanem ezen a beszélgetésen ott helyben dőlt el, tehát, hogy szükség van valamiféle egységre, és spontán ott döntöttük el, határoztuk el 7 szervezet, 7 alapító szervezet képviselőinek döntése alapján, hogy létrehozunk ezt a szervezetet, és kiadunk egy felhívást, hogy lehet hozzá csatlakozni. Ma ott tartunk, hogy 9 tagszervezete van a Gárda Szövetségnek, és egész ország területén lévő gárdistákat, illetve szervezeteket felelni. Tehát most a Gárda Szövetség ugye összefogja a különböző gárdákat, úgymond. Nem lenne célszerűbb egyetlen gárdát alakítani itt Magyarországon? Pontosan az én ötletem volt itt ennek a Gárda Szövetségnek a létrehozásánál az, hogy illetve nem is ötlet volt, hanem egy észrevétel, amit a többiek is úgy néz ki, hogy elfogadtak és egyetértettek vele, hogy sajnos az első szakadás óta, illetve azóta, amióta különböző szervezeteket különböző irányokba vitt az élet, maguk a szakadások, illetve kívánásoknak az oka is általában ilyen személyes ellentétre vezethető volt vissza, tehát a kisebb csapatok esetében, és nem tartottam megvalósíthatónak azt, hogy egy zászló alatt, egy vezető alatt, és én arra gondoltam, hogy az első kör az legyen, hogy leülünk egymással és alkotunk egy laza szövetséget, megnézzük, hogy ez egyáltalán hogy működik. Aztán majd a későbbiek során, hogyha ez kialakul, illetve lesz egy közös cél, akkor lehet arról beszélni, hogy legyen egy közös zászló, közös vezetés, tehát egyetlen egy darab vezetés. Viszont az idők folyamán úgy láttuk, hogy teljesen jól működik ez így, ahogy van. Több okból is. Az egyik az, hogy nincsenek ilyen pozícióharcok, abszolút. Minden tagszervezet taglétszámtól függetlenül azonos szavazati joggal bír egy ilyen Gárda Szövetségi megbeszélésen. Tehát még nincs az, hogy elnyomjuk a kisebb szövetség, vagy kisebb tagszervezetet a nagyobb. És teljesen jól működik így, és úgy döntöttünk, hogy egyelőre ezen nem fogunk változtatni. Nem beszélve arról, hogy már kétszer megtapasztaltuk azt, hogy amikor elkezdett igazából nőni a szervezet, tehát maga a gárda, beszéljünk akármelyikről, akkor mindig volt egy ilyen osztódás. És most ez így jól működik, mindenki megőrizte a saját vezetőjét, saját zászlóját, saját ruháit, de amikor közös a cél, akkor össze tudunk jönni és tudunk együtt dolgozni. Tehát gyakorlatilag akkor most ez úgy működik, mint régen volt a csendőrség, tehát igaz, hogy van egy központi összefogott része, de maga a kisebb egységek, a helyileg jobban alkalmazható
viszonyoknak fognak megfelelni? Én inkább ugye a Magyar Törzszövetséghez hasonlítanám, ahol is ugye több száz éven keresztül működtek ilyen mellérendelt viszonyban, és úgy látjuk, hogy ez így életképes és jó. Most úgy hallottam, hogy egyetlen egy gárda nem szeretne valamiért bekerülni ebbe a szövetségbe, ugye új magyar gárdáról beszélek. Mi lehet ennek az oka? Hát ez egy érdekes, komplex kérdés, tehát itt talán ők tudnák ezt a saját szemszögükből jobban elmondani, viszont az tény, hogy mi a december 1-i megalakulás óta hívjuk a sorainkba, illetve folyamatosan nyitva tartjuk ezt a kaput, amin beléphetnének, ők nem szeretnének, ugyanakkor a saját részükről hangoztatják, hogy ők egységesítésre törekszenek. Nekem az a véleményem, hogy az ő álláspontjuk, hogy szívesen beolvasztanák ők a saját szervezetükbe az összes többi szervezetet. Nekünk meg az az álláspontunk, hogy hát mindenkinek megvan a saját kis szervezete, és teljesen jól működik, így akkor miért változtassunk ezen? Tehát per pillanat most akkor működik minden, mégis egyre csúnyább hozzászólásokat lehet olvasni az interneten, hol erről az oldalról, hol a másik oldalról. Talán itt szót még megtegyek hozzá egy gondolatot, hogy nyilván itt semmiféle kényszer, semmilyen tagszervezettel vagy létező maradvány szervezettel szemben nem volt, hogy a szövetségbe lépjen be. Sőt, mondhatom, hogy volt ott olyan szervezet az első találkozásunkon, megbeszélésünkön, aki nem lépett be a szövetségbe. Szintén gárdistákból állt, most hagyja nevezzem néven ezt a csapatot. Ők eljöttek, meghallgatták, és úgy gondolták, hogy nekik ez így nem jó. Tehát nem csak az új magyar gárda, tehát a mostani új magyar gárda ilyen szervezet, amely még nem tagja ennek a szövetségnek, de a lehetőség természetesen nyitva áll. És hozzáteszem, hogy már olyan szervezet is jelezte, illetve belépési szándékat, illetve már szorosan együttműködik a Gárda Szövetséggel, amely nem gárdistákból áll. Hát persze, hát nem kell ahhoz valakinek ugye gárdistának lenni, hogy úgy gondolkozzon, mint egy gárdista. Igen, és talán még annyit, hogy a szövetség megadja azt az önállóságot, azt a függetlenséget a tagszervezeteknek, hogyha valamilyen okból valamelyik szervezet valamiben nem akar részt venni, akkor nincs ilyen probléma, hogy most kiadunk egy utasítást, hogy jelenjen meg, jöjjön el, stb. Akkor ő nem lesz azon részt. Tehát volt már olyan közös rendezvénye, illetve részvétel a Gárda Szövetségnek a nemzeti radikális jobboldalon, amelyikből egyes szervezetek kimaradtak, ők nem vettek részt. A Gárda Szövetség képviselte magát, egyes tagszervezetek ott voltak, de bizonyos tagszervezetek nem. Tehát így nincs vita, nincs veszekedés, nincs konfliktus, nincs parancsmegtartás, úgy tetszik, idézőjelben mondom, hogy parancsok nincsenek. Tehát a Gárda Szövetség valóban, ahogy Jóska mondta, egy laza szövetségként működik, ahol a szövetség tanácskozása, mondjuk így, vagy törzszövetségi mondjuk fejedelmi tanácskozás, vagy vezetői tanács, ajánlásokat tesz a tagszervezetek részére, akik ezt elfogadják, vagy nem. Visszatérve az előbbihez, ugye említetted, hogy őket kellene megkérdezni a magyar gárdát, hát én próbáltam riportot összehozni, az utolsó pillanatban a magyar gárda vezetősége nem engedélyezte ezt, hogy létrejöjjön, tehát én meg szerettem volna igen őket is kérdezni, hogy mi az ő álláspontjuk erről az egészről. Mostanában nem nagyon hallani, tehát lényegesebb megmozdulásokról, segítségről, hogy mi lehet ennek az oka, a média titkolja el, vagy pedig egy kicsit most nagyosabb. Én szerintem nyára van, tehát ez is az oka, de ettől függetlenül azért mi tevékenykedünk, hiszen hogyha most így az elmúlt időt nézzük csak, akkor ugye maga a Gárda Szövetség kint volt Trianonban helyszínen, emlékezett meg a békediktátumról, itt a 64 vármegye rendezvényen szintén ott volt a Magyar Nemzeti Gárda, illetve a Gárda Szövetség útvonalak tagjai. Ezen kívül a Jobbiknak a szervezésében a nagybúzsonyi megemlékezésre vettünk részt. Én magam a kormányzó születésnapjának az évfordulóján helyeztettem el Koszorút az emléktáblán, és szintén a Jobbiknak a 17. kerületi Jobbiknak a szervezésében. Tehát dolgozunk, nem mondhatjuk azt, hogy nem. Az, hogy a média az ilyen csinyán bánik velünk, azt már megszoktuk.
jelen pillanatban a saját honlapunk, tehát az MNG-nek a honlapja az ilyen átalakítás alatt van, tehát nem napra kész, nem majd föl fognak oda kerülni a hírek. A Gárda Szövetségé pedig még nem annyira ismert, pedig van és működik. Eleinte ugye úgy nézett ki, hogy a Jobbik az elfordul az MNG-től, most pedig többször is említett, hogy a Jobbik szervezésében voltak bizonyos megemlékezések, megmozdulások. Ezek szerint akkor a Jobbik az közeledik a Magyar Nemzeti Gárda felé. Én úgy értékelem ezt az egészet, tehát a mi részünkről nem volt soha ilyen kérdéses, hogy most a Jobbik mellett vagy a Jobbik ellen dolgozunk, soha nem dolgoztunk a Jobbik ellen, még a Jobbik mellett. Én azt gondolom, hogy a hírek között így mindig, tehát hogyha az ember olvas valamit, akkor meg kell annak a valóságtartalmát nézni, illetve utána kell nézni, mert azért elolvasom mondjuk egy újságban, hogy elraktak befőtt a nagymamát, akkor nem biztos, hogy elhiszem. És én azt gondolom, hogy a mi hozzáállásunk az mit sem változott, tehát most már egy éve lesz, hogy esküdtettünk, és mi nem tértünk el arra az útról, amin elindultunk, ugyanúgy azt szerint az értékrend szerint dolgozunk, úgy éljük az életünket az eskünk szerint. Bizonyíték erre az is, hogy semmilyen személyes indítatásból, ugye, vagy sértődöttségből nem alapítottunk új pártot, tehát nem a Nemzeti Gárda volt az, aki új pártot alapított, hanem Jobbik volt az, aki új gárdát alapított. Ennek ellenére az olyan vezetőkkel, akikkel eddig is jó volt a viszony, azokkal továbbra is szerintem meg lehet bárkit kérdezni, hogy mit sem változott ez az egész. A Jobbik részéről én ezt egy ilyen kicsit ilyen elhibázott, meg elhamarkodott döntésnek tartottam, és úgy éreztem, hogy az a sajnálatos benne, hogy nem csak a személyemnek szólt, hanem itt több száz gárdista lett parkolópályára téve általuk, ami nagyon nem viselt meg bennünket, mert ugyanazt csináltuk, amit eddig. Aztán így az idők folyamán megpróbáltunk, és sikerült teljesen a saját lábunkra állni. Úgy érzem, hogy stabilizálódott a helyzetünk, aztán időről időre vannak még ilyen, mint az előbb is említettél, hogy ilyen csúnya nyilatkozatok. Én igyekszem a magam részéről ilyeneket nem tenni, de hogyha kapunk ilyet, akkor arra válaszolunk, ahogyan kell. De ez a megkeresés is olyan, hogy most legutoljára volt szó arról, hogy leülünk és beszélgetünk itt a kialakult helyzetről itt a Jobbik felső vezetésével. Hát ez a találkozó nem jött létre, nem miattunk, hozzáteszem. Mi továbbra is nyitottak vagyunk, tehát bármikor bárki jön, hogy most nem örülök, hogy itt lehetek, mert elég kevés lehetőséget kapunk arra, hogy itt a Jobbik felé nyilatkozunk, illetve megkeresést arra nézve, hogy mi is van velünk. De mi nyitottak vagyunk, tehát abból soha semmi rossz nem sült ki, hogyha valaki leült egy asztalhoz és megpróbált valamit egyeztetni. Ezt én is tartom valószínűleg. Bajtársiasság napja. Én úgy hallottam, hogy még nem hivatalosan, de egyedül a Jobbik és az új Magyar Gárda szeretne részt venni ezen a megemlékezésen. Hogy lehet az, hogy a többi gárdistát, többi gárdát nem hívják meg? A megemlékezéssel kapcsolatban pedig annyit szeretnék így elmondani, hogy amit én így le is írtam már a Hunhírre megjelent cikkre reagálva, hogy én felhívtam telefonon a Jobbik egyik vezetőjét a Bajtársiasság napjával kapcsolatban, és azt kérdeztem, hogy szervez a Jobbik valamit, mert hogyha nem, akkor mi szeretnénk. Viszont ha szerveznénk, akkor nem szeretnénk külön. Tehát úgy gondoltam, hogy ezt együtt illene, hiszen nagyon sok olyan bajtárs van, aki akkor ott együtt ült a fűben.